Srácok és lányok, a mai videóban Brawl Stars-ozni fogunk, egy challenge-et fogunk csinálni, amit már sokan csináltak meg, de most mi is megcsináljuk, és akkor annyi a lényege, hogy duezben játszunk, egyedül ugye, mert ez csak egyedül lehet, és akkor ha nyerek, akkor fejlődik itt a Rally Team, utána ha nyerek, utána jön a Super Rare, a Epic, a Mythic, aztán a Epic, utána a Mythic, utána a Legendary, és utána a Shellyvel kell nyernem egyet. Vence 30-nál láttam ezt a ötletet, szóval hát most úgy kopizunk tőle, de nem tudom, nem annyira tűnik kopinak ez. Kicsit kopi, de nem tudom, nem tűnik annak. Akkor azt mondom, kezdjünk is. Brock, Colt, Nita, ez a felállás. Yep. Holnap is fogunk csinálni egy videót, holnap is lesz egy videóm, azt is majd. És kommentben azt is döntsétek el, hogy mennyi halállal fogom ezt megcsinálni. A Brock az nagyon jó, mert ott hagyja ezt a tüzet. Nagyon kísér. Hopp. Na, akkor megyünk is, egyet sikerült behúzni. Most a Lilyvel lehet, hogy baj lesz. Itt láttam, jobb. A kis. Na, hol vagy Lily? Csak nem ott. Hopp, megint kapta. Most mi van velem amúgy? Most jobb lettem? Nagyon szigma lettem amúgy. És még azt is írjátok meg, hogy melyik bénírott a kedvencetek. A Skibidi. A kis Skibidi. Hajj meg! Jó! Egyből behúztam egyet Brockkal. Menjünk is tovább szépen. Stardrop. Nem jön belőle ki semmi. Akkor ugrunk is ide át. Az első az legyen Rico. A másik legyen Ébit. A harmadik az legyen... Hát... Most tudom. Talán Kál. Szóval látom, majd kell rízni. Na jó, eddig nagyon jól haladunk, úgy Edgar, jó, ez jó lesz, ez könnyű lesz, érzem, hogy nem lesz annyira nehéz. Az Edgar, ha megtűkölni, akkor utána már könnyű lesz. Likvidálni tudjuk. Nagyon jól közeledik felém ez az új skinnel. Jó, egy halt. Az eltrinyó, az könnyű lesz. Eltrinyó! Jó, most jön. Na, azt én nagyon szeretem, azt így. Jó, az a skin, hát ez nem volt annyira fárasztó Rikóval. Most ez nem tudom, mi van velem. Hopp, meg is mondjuk ezt. Hát ha... így nem lesz meg. Pedig kéne, aztán mindig. Nem ide, és akkor jövünk egyből tovább már is a Epicre. Az első, az legyen... Epicekből jó van ugye, sok jó van. Az első szerintem legyen Piper. A másik legyen Bo, megtalálom. És
És valamelyik legyen egy, fogjuk rá egy közeli. Edgárt nem akarom. Bonnie. Lett Bonnie a harmadik. Olyan kis úcsú esély. Amúgy Bonnie-ra fog jönni Hypercharge, ami jó, csak annak nem fog örülni, hogy jön Kit és Hypercharge. Nem örülök a Kit Hypercharge-nak. Jó, eltaláltam. Hol vagy, Kazi? Ott vagy. Jó! Amúgy írjátok már azt is nekem, hogy nekem én nagyon szeretek pinálni. Az egyik barátom annyira nem. Te szívtad. Az közel volt. Én szeretek pinálni, főleg a végén. Meg így meccsek közben. A spréket annyira nem szeretem használni. Jó, majd bemászik az ágy alá. Jaj! Jaj! Áj, Edgár. Nem mindegy, most bóval öblöm. Hoppá, Edgár. Jaj! Já, nem! Jó, Bonnie-val most tényleg kikáhozzuk. Bonnie-t nem elég szereztem meg. Az csak egy lövésünk. Egy lövésű. Edgár lehet, hogy ki fog rajtam? Nem fog. De ki fog? Vagy hit! Ugorjál! Jó. Hallj meg, let's go! De ez nehéz volt. Ja, lehoztuk, nem tudom, még lehoztuk. Jöhet a kövé. Már a mitikeknél jövünk. Na jó, az első, az legyen Squeak. A második, az legyen Byron. A harmadik, az pedig legyen Wings. Ja. Hopp, hopp, hopp. Igen, egy más játékból kapok értesítést. Nagyon jó, nagyon fincsi, nagyon fincsi, nagyon fincsi. Lumia is jön egy fog jönni Hypercharge. Hopp, hopp, no, hogy jössz ki. Okos a gyerek, okos, jajjaj. Jajjaj. Ne. De egy Byron most. Az én. Az hatalmas volt. Jap. Van ultja. Ájjjjjjjjjjj. Finks és szél. Halljál már meg. És lehet, hogy meghalunk. Lehet, hogy bukunk. Tudom. De most Finkszel elég jó vagyok. És nem vagyok annyira béna. Jaj! Jaj! Jó, megmentett az életem. Jó, meghalt végre. Jó, Grom. Az könnyű dodge-olni. És blokkolni.
Jó, közelít, mit tudtunk hozzá, itt már nincs annyi esélye. Jó, már csak Darylt kell megölni. Ha most meghalok, visszaesek Epicre, és meg kéne megyek Legendary-ra. Nem, menj innen. Nem. Tehát olyan gadgettel. Hopp. Progre. Ne. És visszaesek Epicre. Epicetnél akkor ugyan behozzuk. Ja, és igen. Azt nem mondtam, hogy ugyanazokat nem hoztam, szóval Piper, Bonnie és Bo-t nem hozhatom. Akkor az első legyen Mandy. A másik az legyen... nem tudom ki legyen. Stu. A harmadik az legyen... A harmadik az pedig legyen... Easy. Oké, full sniper team. Ki volt a második? Mindegy. Akkor is az első, de igen, a második az... Stu, majdnem az egész sniper team amúgy. Mésznek is elég nagy a lövése. Back. Ott van ember. Autóém! Annyira no skill ember amúgy, csak autóim menni kell. Mindegy, nyugi szingú, nyugi. És rámész! Jó, ott van. Mi a? Ahó. Jaj. Jó. Hajj meg! Ne! Nem halt meg! Szingú lehozható simán. És veszem. Jó, ott van. 1v1. 1v1. Ezt talált. Jó. Az közel volt. Gyompi vagyok. Jó. Pack, ott maradsz. Egy hit! Jó, let's go. Visszamegyek mitikre. Egy. Rá kell pusni. Ennyi. Nem. Oh. GG. Nem. Ez a Dynamite. Mr. P-vel elszkenve a szája. Hopp, odaugrik. Ninja 9 elvesz mi? Mi van most?
Nem volt a gadget? Beszorult a lemez? Vagy mi? Jobb. Küldünk egy ilyet. És most végre megvált. Ó, ne, Kit. Fogok visszaesni. De Kit no skill, Kit no skill, Kit no skill. Annyira no skill. Na jó. Meg no skill-lel kaptam ki, ezért adok még egy esélyt magamnak. Tudom, csalás, de most legalább ennyi nehezítés, hogy egyet leveszek, szóval nem megszerkezdek, hanem J-Young-gal. Nem vagyok egyáltalán jó. Ber, jó J-Young-gal. Jó bot, ezek botok, ezek most el kell verni. Most el kell verni. Hopp, ott a Barry. Hopp, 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 hopp. Hajj meg, jó, ott van. Egy halt. Csak Pokolokó és Bó maradt. Jaj, mennyit is ez a Pokó. J-Young az nem is rossz amúgy. Olyan Pokolokó. Hajj már meg, Pokó! Föl. Jó! Kiszedtem, mi van? Kiszedtem a palit. Hopp. Most ez a bú, ez lehet, hogy elkenni a számot. Nincs írem, jó. Nem akarom, hogy elkenjék a számot. Nem akarom, hogy elkenjék a számot. Nem fogod elkenni. Aj, grenzi. Jaj. Adj egy ultit. Nincs ultim, miért nincs ultim? Bú, mit keresett te már ott? Hogy meghalsz, nem halsz meg. Szóval... Jó, elkenem a szádat. Oké. Bó az egy, nem azt mondom, hogy no skill, de azt mondom, hogy annyira erős. Szóval jövök, és így. Ennyi. Ez most egy kicsit ciki volt, de menjünk a Legendary-ra. Hát csak 3 Legendary van, kezdjük Crow-val. Utána jöjjön Sandy, és jöjjön Draco, aki ugyanúgy fog kapni Hyper Charge-t, amit nagyon várok. Nem jó. Kenji egy no skill. Járok most nem nagy a szád, Csak a Crow-val nagy a szád? A Crow-val vagyok, igen? Csak akkor nagy a szád? Bujkálunk? Mi bujkálunk? Bujkál a prikádba.
Egy hit! De mi? A paprikádat. Jaj, van Hypercharger és ultia. Kazé egy no skill, kazé egy no skill, kazé egy no skill. Jó, haj meg! Jó! Ezzel elnyomta az ultiát. De örülök neki. És én is fog kapni egy Hypercharge-ot. És maxot sebezi. Szóval 4000-et. Azt meg a kutya meg a mája. Drakónak hosszabb lesz az ultiának a lövése. Így ilyen sárkány formában. Bujkálok is. Mennyire. Jó, egy hit. Jó. Jó. Nagyon jó. A dinosauronos. Az mondd már meg, hogy mire volt jó. Jó. Ugolj egyet. Jó, ott van! Csak Shellyvel, nagyon sokan csak Shellyvel nyerek egyet. Utána meg vagyok. Ki van questem? Azért állítom be ide, akire van questem, mert ha ilyen Shellyvel, akkor olyan, mint ha velük nyertem volna. És olyan questemben, hogy nyerni kell velük, szóval. Elég csak Shellyvel nyerni, és akkor... És megvan. Erre... Tudom, lehet, hogy erre már sokan rájöttetek, de én erre csak most jöttem rá, és bármiféle jöttem rá. Na jó. Jó, Shellyvel. Shelly az counteri. El kéne Edgar szányát. Csak találjon meg. Ó, Edgar. Ott ugrik az Edgar. Az, gratulálok Edgar, az GG. Adjál ultit. Te nócki paprika. Jó, egy hit! Mondom, akkor egy hit. Na. Fantastico. Spike az baj lesz. Lőrözött arra. Jaj, ez nem fantasztikó. Jó, itt bum. Ez az! Nagyon jól haladunk, már csak Colt. Csak Coltnak kell elkenni a száját. Nincs meg Kazé, szóval ugyanezen vele is még egy ilyen. Mert újra legendary, ha a Starball lenne, akkor ők lennének a kettő egy úgymond trióban, duóban. Ott láttam, hogy mozgott. Ja, úgy menjek ki, igen. Okos, na és ott meghalsz. Ott van. Na én hálásan köszönöm a figyelmet. Én Szingó alsómat 13 voltam. Nagyon hálásan köszönöm a figyelmet. Like, feliratkozás, azt csapatsátok szét.